Üdvözlök mindenkit, ez itt a Football Card Zone, és a mai videóban pedig mail-DJ-zni fogunk, haladunk tovább. Üzenetekre, e-mailekre fogok majd válaszolni, direkt nem válaszolok, szeretném szokásos módon is kordában tartani a mail-DJ-t, illetve a válaszborítékok is még itt várnak rám, úgyhogy azt is csinálni kell. Ezért nem válaszolok az e-mailekre, mert valakibe ez felvetődött volna, szándékos, fogok majd szépen sorba megyek hátulról, és fogok majd így válaszolgatni. Úgyhogy a kordában tartott mail-DJ epizód ismét jön, és megnézzük, hogy milyen kártyákat küldtetek ebbe a részbe. Úgyhogy lessük meg, hogy most mik jöttek. Mert nagyon kíváncsi vagyok egyébként. Oké, ez megvan, válaszboríték teljesen hibátlan, teljesen tökéletes. Balázs borítéka, blister. Na, szia Renátó, nagyon jók a videóid. Érdel 100 000 feliratkozott. Csak rajtatok múlik. Köszönöm szépen. Szeretnék kérni top superstars kártyát, top class hiányzókat, van akkor holó giantet. Oké, Balázs, körül fogunk nézni mindenképpen. Szerintem tudok majd valahonnan meríteni ilyeneket. Nézzük meg ezt a pakkót. Wow! Mennyi matrica, Ronaldo matrica. Lehet nincs is meg. Azt a mindenit. Ezek meg. Wow, de jó. Ó, kristálykártya, de osztrák bajnokságos Rapid Wien. Osztrák bajnokságos kártyák, és fantasztikusan néznek ki. Egy highlight meccs kártya. Hamara Fradi testvércsapata. Akkor mindenképpen kirakjuk. De jól néz ki. Francia logó, ez meg a külföldi szériás. Matrica, abból is hiányzik egy csomó. Nagyon szépen köszönöm neked ott a kristál. Nagyon jókat küldtél. És eddig, hát még a felét nem is láttuk. Ott egy meglepi pak, de nekem ez már önmagába tetszett. Idol kártya, csillogósak, amik amúgy is azért hiányt szenvedek, nem 100%-os az albumom. Matchetax extra. Nézzük meg. Ó, szép kis pak. Egyből csillogós a tetején, ez se 100%, úgyhogy azért nincs bemutatva a Matchetax extra albumon, mert nem 100%-os. Úgyhogy igyekszem majd, és akkor nézzük meg a meglepi pakkodat. Ugye ebben mit küldtél? Wow! Prémium kártya, kosárlabda, természetesen NBA Hoops. Fantasztikusan kinéző kártya, ott egy rookie. Azt se tudom, mit tegyek előre, ez kérdés nélkül stand, hiszen ezek prémium kártyák, veszem is elő itt a kis standeket, és már teszem ki. Nagyon szépen köszönöm ezt a kis rookie kártyát, meg a többit is. Természetesen válaszborítékot megy oldalra. Nézzük a következőt. Köszönöm, Balázs. A jó FIFA 365 top class. Nagyon jó. Levél. Oké, na nézzük akkor, miről van szó. Szia Renátó, Bence, 10 éves, először küldök levelet, fogad szeretett a kártyákat, ha megoldható, szeretnék esetleg aláírt focis kártyát, egy De Bruyne, FIFA 3-ot, Topmaster, Bappé, Topmaster, hajrá, Fradi. Oké, Topmaster, kérések, meglátjuk, van-e? Jó, válaszborítékod, teljesen rendben van, legjobb, legolcsóbb és legjobb. Úgyhogy nézzük már akkor, hogy mik vannak. Itt nézzük meg egy ilyen limitedes pakkot, amire azt írtad, hogy ugye limited. Ó, teljesen jó. Szuper király. Topmaster Invincible. Nézzük meg ezt. Ott van. Egy unbeatable és egy Invincible. Nem Topmaster, de ettől függetlenül nagyon király. Ez pedig top class, pont tegnap volt egy ilyen összehasonlító videó, vagy hát ilyen embereket kérdeztem meg igazából, hogy nézzék meg mindkettőt, és ki mit gondol. Azt mindenképpen lesültek meg. Egészen érdekes eredmény jött ki. Teammate. Nézzük ezt is. Úgy. Ó, rengeteg teammate, köszönöm szépen FIFA 365-ből. És még egy kis finomság. Úgy szintén FIFA 365 szériából. Mi ez logó, amit szeretnél? Köszönöm szépen neked. Jöjjön a következő küldemény.
hogyha ki tudom bontani. Csak akkor. Megy ez. Van itt egy ilyen, hogy levél. Szia FCS, alá meg 12 éves, legutóbb 10 évesen küldtem csomagot. Cserébe, hát most hány éve? Ja, hogy ti 2 éve küldtél csomagot. Aztán mindenit. Köszi. Cserébe szeretnék kérni 2023-as Top Class kártyákat, nemrég kezdtem a gyűjteni. Top Super Stars, legfőképpen Top Class. Jó, oké. Nem tetszik, hogy itt betört hozzátok is ez a Top Super Stars, kicsi prémium széria. Majd lesz itt még újabb Top Super Stars-nál még menőbb prémium szériás bontás, de örülök tényleg, hogy ez is tombol, megy. Na nézzük, BL Matrica 21-22, akkor az a tavalyi szériás Bajnokok Ligája, Matrica, gyerekek, tökéletes. Tops BL. Nézzük ezt is. Ó, hát ezek nagyon szép kártyák. Heritage, Signature, Style, nagyon jó. Régebbi FIFA-ra megtalált, azt is nagyon szeretjük. Ezek is remek, remek. És egy kifejezetten szép állapotban vannak. Annak külön örülök. Tavalyi Top Class. Tavaly még voltak rajta pontszámok, idén már nem futott rá. Bár alkalmazás tavaly se volt hozzá. Oké, EB kick-off. Nézzük ezt is. Európa bajnokságos szuperkártyák, köszönöm szépen neked. És a végére pedig van itt meglepi, de előtte még F1. Ó, 100 klápos. Úgy de jó. Júj de jó. Mert ezek között vannak hiányzók. És ezzel most tényleg, most, hogy ez már a második Forma 1-es pak, óriási nagy lendületet kap itt a Forma 1 szekció. Hamarosan jön majd az új Forma 1-es kártya 2023, nagyon város. Ezek pedig a meglepi pak tartalma, Paul Pogba limited, illetve kettő Top Class-os limited. Nagyon szépen köszönöm neked, tök király volt a cucc. Nézzük meg ezt a dobozt. Ez egy jó kis doboz, de hogy mivel bontjuk ki, azt még magam sem tudom. Lehet, hogy kézzel. Okay. Meg lesz, hát vadállatba. Vadállatba nyomjuk a dobozbontásokat. Kettő válaszboríték, az már tuti. Úgy kell a tutira rámenni. Oha. Csokoládé, vadász úr. Köszönöm szépen. Nagyon szeretem, még mindig kamion. Ford kamion. De király. Ford kamionnak néz ki így az eleje. Fantasztikus menő. Nagyon jó, kisfiam nagyon szokott örülni mindennek, amit küldtek. Á, úgy örül vele. Vagy neki. De vele is, mert vele játszik ezekkel a játékokkal. Tényleg használja őket, nem kidobom, nem elrakom. Hazaviszem neki, és tényleg nagyon tetszik neki. Úgyhogy köszi srácok mindenkinek. Szia FCA, Bence vagyok 11 éves, küldök kártyát meglepít 2020-as panini hiányzók, és akkor itt igazából már csak a hiánylistát írod, úgyhogy ez egy ilyen kis rövidke levél volt, de a lényeg, hogy van kettő vázboríték, és akkor az egyiket hiánylistával töltöm, meg mondjuk a másikban megteszek kicsit értékesebb menőt, limitedeket, meg minden ilyesmit, egy-két prémiumot. Na, az utolsó hiányzó Top Class 2023, vagy nekem? Az a hiányzó? Én szerintem... Ez a Musiala, de ez SCH csinálta a videót, ne keverjetek össze SCH-val. Ez az ő hiányzója volt, de köszi szépen a kártyát. Na, azt észrevettük, hogy nagyon sokan összekevertek minket, hogy nem tudjátok, hogy melyik csatornán vagytok. Pedig mi nem ugyanazok vagyunk azért. Top Class-t is külön gyűjtjük. Jó, nézzük az átgumizott pakot. Ez egy ilyen retro FIFA 365-ös pak. Menő, mindenféle évjáratból. Mindenféle minőségben. Nézzük a következőt. Aláírós! Aha! Mindketten? Jó. Oké. Tehát akkor tudjátok, hogy ketten vagyunk külön, de... Furcsa volt, hogy azt hitted, hogy ez az én hiányzó. Nézzük is. Jó. Oké. De Bruyne, Tadicot, Götzét, FCH. Aha! Hogy melyiket kiírja alá, az van rajta. Na jó. Akkor azt is bele. Na, nem megy bele. Oké, meg vagyok. Válaszborítékba beletettem, meglepi. Csillogós. Nézzük.
Mi van a csillogósosban? Gondolom csillogós, az bizony régebbi FIFA 365. Gondolkozok a berendelésén valami Nordic doboznak, vagy valaminek, vagy nem tudom. Az a baj, nem találni. Úgy szeretnék ezekből a régikből is bontani, de egyáltalán nem találni. Megkérdezek egy-két ilyen boltot, hogy hát, ha tudnak valamit. Facebookon szoktam nézelődni jó fogáson, de találok is csak kártyákat, de nekem bontatlan kéne a videók miatt, ugye. Tudjunk vele játszani. Nem bírom át izélni, szakítani. Nincs itt semmilyen kés. Darth Neal? Végül is. Van élező hozzá, úgyhogy nem sajnálom, mert van hozzá. Élező dilek lettünk. Egy nagy dárcozások szoktak folyni. Oké. Na. Nagyon komoly. Wow, miket küldtél? Neymar. Nagyon komoly top class kártyák, köszönöm szépen. Van itt egy vegyes pak. Oké. Nézzük a vegyes pak kártyáit. Igen, itt az a baj, hogy az állapot is vegyes. Vagy inkább rossz. Ez az, amit így sajnálok, hogy ilyen kártyákat nem szívesen teszek albumba. Mondjuk egy ilyet. Mert ez már albumba is látszik, hogy sérült. Úgyhogy kérlek, vigyázzatok a kártyákra. Itt is kifehéredett, le van gyűrve a sarka. Ez nem néz ki jól egy albumba se. Úgyhogy nekem ez a bajom. Ezekkel. De köszi szépen ettől függetlenül is. Természetesen. Oké. Na nézzük. Ó, Meccsetax extra. Nagyon komoly pak ráadásul. Köszönöm szépen neked. Fantasztikus, hiszen ezt azért át fogom nézni. Elég egyértelmű. Vannak benne hiányzók. Szokásos dácnyil, hát el vagyok ezzel megoldásra. Na és akkor a meglepi pakban, ahogy látom, van egy kis Lego Ninjago, Fortnite, katasztrofális állapotú kártya, legenda, ez mondjuk elég menő, illetve egy unbeatable. Köszönöm szépen, szuper jó. Nézzük a következő példeményt. Hogy ebben mi van. Oké, személy. Azt mondja, vagy itt egy ilyen vegyes pak, van Meccsetax pak. Van egy ilyen levélcuc. Hogy? Na. Szia, kedves sajátom, most kaptam vissza, válaszboríték van. Látjátok? Látjátok? Kaptok vissza. Kértem a levélben, hogy Szoboszlai Limitedet írjátok el, és küld vissza. Nem volt a válaszborítékban, micsoda? Az hogy lehet? Ettől eltekintve nagyon-nagyon örülök neki. Előkerítjük, aláírjuk. Visszaküldjük. Nagyon jók a videóid, legjobban a kaja challenge csütörtök tetszik. Hát egyik se nálam van, se a kaja, se a challenge csütörtök. Meccsetax 22-23-at szeretnék kérni, sajnos nincs Black Edge Heritage-ek, és rosszul állok. Jó, visszaszerezzük, ha más nem, tényleg kiveszem az albumomba, elküldöm a sajátomat, valahogy ezt korrigáljuk. De szerintem valahol találok majd Szoboszlait, úgyhogy megoldjuk. Köszi, hogy nézed, ezt jár csatornáját. Ahogy mondtam, egyik se nálam van, egyik videó se. De azért remélem, hogy szeretitek az én csatornámat is. Na nézzük. Wow, rengeteg Meccsetax temérdek mennyiségű, brutális nagy pak. Köszönöm szépen. Van itt még egy vegyes pak. Ó, az új Bundesliga. De forró, az is de forró. Limitált kártya. FIFA 365 természetesen kérdés nélkül. Nagyon komoly Giant lap a végére. Köszi szépen. Nézzük a következő pakkot. Ez a lapkertől jött. Úgyhogy némiképp izgatott vagyok, hogy mi van benne. Nézzük, nézzük, nézzük. Ó, komoly, komoly. Oké, Hercegnő magazin. Ó, Blue Ocean-os kiadásban. Ilyen is van.
Na, ez már vagány. Luke Skywalker. Ó, és a Star Wars-os kártya. Zseni. Nagyon komoly. Hát ezt megnézzük azért majd a tradingem. Blue Ocean-os magazinok. Hát már most kitaláltam ezt a videót, ez zseni lesz. Nehogy ma megcsináljam, véletlenül. De komoly, és ott vannak a Lego figurák, ez zseni. És ott a limitált kártya. Srácok, nehogy ebből ma videó legyen. Ú, bontatlan csomag, limitált kártya, és még ráadásul egy figura. Videó gyanús eset. Harry Potteres kártya van ehhez. Meg egy kígyó. Nagyon menő, köszönöm szépen, azonnal nyomatjuk. Ezeket a Blue Ocean-ös magazinokról a videót megtaláljátok természetesen a sajtóforrás.hu-n, link a leírásban. Köszönöm szépen. Menő. Nézzük a következőt. Az komoly. Én azt hittem vége. Nekem van végem. Pokémonos új Lost Origin Sword and Shield Fan Pack. Hát! Ezt a mindenit. Ez pedig Lego Ninjagós. Te jó ég, de menő. Következő Lego Ninjago. De menő kardok. Azt figyeld! A Lego Ninjago figurákhoz. És kettő is van ráadásul. És ott a kártya. Ez 2000 forint, én maga a két minifigura miatt szerintem már óriási megérős. Arról ne is beszéljünk, hogy a kártya mellé amúgy kapsz még egy magazint is. Ó, Batmanes, Lego Batman figura, autó, mit motor, mit szeretnél még 2000 forintért kettő Lego csomag? Na jól van. Na jól van. Itt tematikusan fogunk majd bontogatni. A Pokémonnak megadom a tiszteletet, hogy ezt külön nézzük meg, azzal én nem fogok bírni. Én a Pokémonosat már ma ki fogom bontani a Trading Cards Hunon, azért az több mint zseniális, hogy Pokémon magazin kártyával, hát külföldön vannak ilyenek, most végre itthon is. Nagyon menő, továbbra is. Link lent a leírásban, sajtóforrás, Lapkernek köszönöm szépen. Zseniális. Na nézzük akkor. Mi a következő? Hát, ez nagyon tetszett, nagyon tetszett. Nem is számítottam rá egyébként. Válaszboríték, külön becsomagolva, ilyet se láttam még. Oké, ja, mert dupla, aha. Igen. Hát ez dupla megoldás. Jó, akkor itt ilyenkor össze szoktam tenni, hogy tudjam, hogy különbözőeket küldjek. Jó, meg egy pak. Oké. Nézzük, van levél. Szia Renátó, pótoltam válaszborítékot, két nagy borítékot küldtem. Írtam 166. méldében, mit kérsz. Jó! Oké, persze, hogy elég, egy is elég. Nagyon jó. Akkor ezt belerakom, hogy tudja, de úgyis jókat fogok visszaküldni, természetesen. És még küldtél kártyát, mert ennyire jó fej vagy. Hogy prémiumokat küldesz, azért álljon már meg a menet. Azt a mindenit, köszönöm szépen! Chronicles! Maupai! Lekuen Maupai! Hát azért Premier League. De durva vagy! Hát más érted, megsértődne, hogyha válaszboríték nélkül nem küldök vissza, te küldtél prémium kártyát. Na ez a next level. Maupai, ne a Maupai, tök jó játékos egyébként. Brighton amúgy is egészen jól szerepelt. Premier League-ben. Nagyon szépen köszönöm neked. Nézzük a következőt. Mind a két oldalán címzések vannak. Nagyon gyorsan bontsuk ki. Veszélyesnek tűnik. Oké. Hát, remélem kikerültem a címeket. Haladjunk. Levél. Szia Renátó, Dani és Iza vagyunk. Remélem, most küldünk, tetszén fog. Általában szokott azért. Segítséget kerünk top classban. Kevesebb legyen hiányzunk. És már igen, küldtünk kártyákat, de az mindig emlékezetes. Szerintem a City Inter meccsen a City nem rúgja be a gólt, az Inter nyert volna, mert a végén eléggé belehúztak. Lehet, igen, akár hosszabbításban, de végül is berúgták. Rodri, köszönjük a sok munkát, tartalmat minden nap töltesz fel. Te is, Peti is, igyekszünk.
Úgyhogy én ráadásul három csatornára, jó nem minden nap, de három csatornára próbálok feltölteni kontentet, úgyhogy nézzétek a Trading Cards-unk, meg a Gaming Cards-unk is. Jó, wellness borítékba lerakom a levelet. Ó, oh, jeez, srácok. Meglepi, nekem az is meglepi ott. Ne őrítsetek meg. Ilyen lista. Teljesen jó. Úgy. Nézzük akkor ezt. Ez ilyen békésnek tűnik, nem? Top class, legjobb lapjai. Oké. Okay. Nézzük először a prémiumos pakkot, de hát ez, mondom, ez is meglepő önmagába. Szépen be van csomagolva. Hú, na, season ticket, Donruss, NFL, még több csillogos. Paralel. Az komoly. Nagyon-nagyon komoly. Paralel kártyák a Bundesligás top szériából. Rated rookie kártyák, az se gyenge. Bár itt semmi se az, őszintén szólva. És még több Donruss NFL lap. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Star kategória. Itt pedig szeretném ezt a Mangalát, az Mangala és király focista. Paralel, ez egy alapkártyának, ilyen az alap, ugye, ez egy paralel típusa, úgyhogy már önmagában ez is kifejezetten nagy érték. De még a meglepit nem is láttuk. Pedig már ez is, hogy tetszik. Eszméletlenek vagytok. Nézzük, miket küldtél? Miket küldtetek pontosabban? Mindent kiszedtem? Igen. Ó, hát, igen. Igen. Ez krisztál, mind krisztál. De komoly, köszönöm szépen. Ez mind krisztál, ez meg egy Trent Alexander-Arnold, ez is egy ilyen silver paralel megoldás. Hát ez még durvább. A mozaik az sokkal-sokkal drágább széria, vastagabb kártya, vagányabb kinézet. Köszönöm szépen. Természetesen az értékesebb lap kerül is előre, gyönyörű a csillogása. És ha van még egy pakk, amiben krisztálok vannak, megőrülsz, köszönöm szépen neked azt a mindenit, krisztál parádé, már megint. Nézzük a következőt. Vessük meg. Oké, van benne egy pakk, topsz vegyes. Válaszboríték hiánylista. És még itt néhány pakk. Remek. Nézzük, mi van benne, várjál. Levél. De mennyi? Kettő. Szia Renátó, engem Zétinek hívnak, 10 éves ők, MTK Akadémián focizok. Nagyon komoly, sok sikert. Szeretnék küldeni pár kártyát, Topps Pani anyukám is küld neked old school NBA lapokat, mert azokat kedveled. Hoppáré, köszönöm szépen. Szeretném, ha tudnál küldeni, micsoda? Szeretném, ha tudnál küldeni hiánylistámra, vagy bármilyen limited dibalát, Totti lap, az kemény. Nagyon király csatornát. Köszönöm szépen, Zéti, meg anyuka. Hiánylista, fantasztikus. Jól van, figyelj, igyekszem. Remélem tudok majd jókat küldeni. Türelmeteket természetesen kérem. És akkor nézzük, hogy mégis miket küldtétek. Ez egy ilyen kis Topps féle vegyes pak. Én dupla csomagolásban, majd úgyis szétválogatom. Semmi vész, ez a Mecsatax extra. Ó, a prémium azért itt is kificcen. Ne szórakozzál. Azaz. Köszönöm szépen, ez meg rengeteg csillogós. Hát akkor stand. Nem szórakozunk a standekkel, ezek prémium kártyák. Anthony All-Star rookie-ként emlegetett fiatal fiú. Bár a Unitedben azért még várat magára, hogy megmutassa azt a szuper teljesítményt, amit tudott az Ajaxba, de majd beérik. Na de nézzük is, mi van még itt. Ott is van. Premier League. Rengeteg. Nagyon szépen köszönöm neked. Óriási. Van itt ilyen, hogy különleges old school NBA. Na nézzük. Az upper deck, természetesen az upper deck a 90-es évekből. Gyönyörű.
Nagyon-nagyon komoly. Köszönöm szépen. Unbeatable. Invincible. Elite Series. Kínai szériás kártyák. David Silva. Hát lekerül Anthony a standről, mint a húzat. Kínai szériás liga. Hogy? Nagyon menő. De király. Fú, de tetszik. Nem is tudtam, hogy van prémium kártyája a kínai szériának. New Season 2019. Nagyon durván jók. Életemben nem láttam ilyen lapot. Talán ez a Wilfred Zaha a legdurvább amúgy. A szín. Ez a színözön, az nagyon-nagyon beteg. Jézusom, hát azért álljon már meg a menet. És ráadásul Elite Panini Elite, ami egy nagyon menő széria, ezen is gondolkodtam, de minden nem lehet megvenni, de elgondolkodtam, hogy ez még beleférhet a büdzsébe, majd aztán jött még más széria, úgyhogy végül nem. De lesznek majd prémiumok cserébe még itt bontások a csatornán. De hát nagyon durva. Megküldted a Zahával. Nézzük a következőt. Nagyon komoly. Ez se rossz. Hiszen top lesz. Az meg nem lehet rossz. Ti mondtátok, nem én. Jó. Meccsatakszból, de mennyi kártya, te jó ég. Tops meccsatakszból egy óriás nagy csomag. Köszönöm szépen. Nézzük már az utolsó küldeményt. A visszafogott méldében. Már nem a kártyák visszafogottak, mert mindjárt rájulás határ. Csak prémium a standeken, hanem az visszafogott, hogy a nem 3 órás, hanem egy ilyen elit klub kezd kialakulni, aki bekerült a méldébe. Nem volt cél, hogy ilyet összeállítsak, de így néz ki a végére. Oké, egy hiánylista. Ez pedig, nem tudom. CFCA küldök pár kártyát cserébe, szeretni kérni BL-ben kinek szurkolta. Hiánylistán lévő kártyákat. BL sok gólnak igazából, nem jött össze, sajnos. Te meg egyszer vagy a kedvenc videósim, köszönjük szépen, bocsi, csúnya írás, és szeretnék pár limitedet, prémiumot, prémium goldot. Jó van, oké, nyomjuk majd. Válaszborítékot gigantikusan nagy, úgyhogy természetesen megy is bele a cucc. Nagyon jó. És akkor nézzük, hogy miket küldtél, hiszen itt van Harry Potteres matrica, Tesco-s matricák, szuper. Jó. FIFA 360-at. Ó! És zsepi darabos. Ez komoly zsebkendő darabos, igen. Aláírós pak. Jó. Úgy. És itt is fel volt írva, hogy melyiket kiírja alá. Úgyhogy ez is menj bele így a válaszborítékba, hogy lássuk majd. Hogy kinek mit kell aláírnia. Harry Potteres kártyák. Az is szuper, már csak azért is, mert ahogy mondtam, korábban úgy ez még mindig áll, hogy vannak hiányzóim sajnos. Aj, de passzentos. Én féltem a kártyát. Inkább széttépem ezt a zárós zacsit, de nagyon féltem a kártyákat, hogy tönkreteszem. Ah, de szép. Nagyon jó. Nagyon jó. Itt is egy darab kártya, ez nem hivatalos kártyavédő, ugye itt a sarkait úgy oda ütheted, hogy ilyen lesz, mint itt. A hivatalos kártyavédő az inkább ugye ilyen, hogy fogod, belecsattintod. Ezeket a zárhatós tokokat én annyira nem csípem, mert nagyon-nagyon féltem a kártyákat az ilyenektől, hogy lesarkazódnak. Lego Ninjago, Star Wars, köszönöm szépen. És még itt a végére még egy eresztés egy Lego Ninjago-ból. És még itt egy kis Harry Potteres Dementor. Ez a kontakt nagy kártyák. Köszönöm szépen, srácok, fiúk, lányok, ezt a méldét. Nagyon komoly volt, hát mik jöttek itt azért prémiumokból, Premier League, meg Mozaik, meg NBA kártya, Crystal Parade is volt. Premier League felhozata a prémiumba, a magazinokról ne is beszéljünk, hát rengeteg nagyon érdekes magazin, és a tradingre mindenféleképpen lesettek át, majd meg iratkozzatok fel, hogyha ebből szeretnétek videót látni, mert ott lesz,
És ma van a nyereményjáték zárás, az Upgrade Panini FIFA 3-at, vagy 2023 Upgrade dobozoknak a szettjét, teljes szettet mind a három dobozból kisorsom. Ezt még ma vasárnap éjfélig tudtok jelentkezni, tegyétek meg, keressétek vissza a videót, amiben Momentumot vadásztam, és akkor ott tudtok jelentkezni, meg láttok Momentumot. Úgyhogy én köszönöm szépen, hogy itt voltatok, legközebb találkozunk a következő videóban, addig is jók legyetek, sziasztok!